Remélem, hogy mindenki kellőképpen fölfrissült itt a szünetben a kávéval és a kis frissítőkkel, üdítőkkel. Szükség is lesz rá, hiszen egy olyan téma következik, ami azt gondolom, hogy eléggé érdekfeszítő lesz majd, mégpedig IT területre fogunk elkalauzolni benneteket, egy szakértő segítségével, akit a Gyulára bíznék, hogy konferáljon föl, legyen kedves. Köszönöm a bizalmat. Ezt az embert én körülbelül 2-3 hete ismerem, akit ti is ismertek már a webkonferenciákból. Nagyon komoly informatikai háttere van, nemzetközi cégeknek dolgozott projekteken, 9 évig élt Németországban, és 3 lánya és egy fiúgyermeke van, nagyon boldog édesapa. Szakmai múltját semmi nem kérdőjelezheti meg, 30 éve informatikával foglalkozik, és például ő dolgozta ki a 2000-es Sydney olimpiai játékok tévés közvetítésének informatikai hátterét, ami egy nagyon komoly újítás volt a magyar televízióban abban az időben, 2000-ben. Következik tehát egy interjú alanyunk, Székely András! Akár zene is szólhatna közben, de mindegy. Most még egyszer! She got away. I chased her to the turnpike and lost her where the music never played. No, I rode up on the stones, fell into the water. Egész jók a fényviszonyok, így nem látunk semmit, itt két. Nem baj, minket látnak, az a lényeg. Mi látjuk egymást végül is. Sziasztok! András, rögtön én tenném fel neked az első kérdést, mégpedig belevágva a közepébe, hogy mondd már el kérlek azt, hogy miben különleges igazából ez az internetes technológia, amit a Kairos alkalmaz. Igen, tulajdonképpen azt kell látni, hogy a világon nagyon sok cég van, aki ugye felhőszolgáltatást ad, de a felhőszolgáltatásoknak tulajdonképpen a lényege, hogy szerverszobákban, szervereken futnak az adatok, amelyek meghatározott helyeken vannak. A Kairosnak ez az ötlete, hogy ennyire szétporlasztja az adatokat, ennyire pici, apró szeleteket hoz létre, amely ezáltal az egyén szempontjából megfejthetetlenné válik, illetve az adott cégek, akik ebbe ugye beleraknak adatot, számukra is biztonságot jelent, mert nem található olyan ember, vagy nem lehet olyan embereket találni, akik azokat az adatokat vissza tudják fejteni. Miután annyira pici szeletekre szét van szedve, én ezt úgy szoktam példározni erre, hogy mondjuk van egy könyvtárunk, abban vannak könyvek, és az egyes egyének ebből a könyvekből egy-egy lapot kapnak meg, és ráadásul több lapnak a betűi össze vannak keverve. Tehát ha még vissza is tudnám fejteni az adatot, akkor is csak egy lapot látok, sem a könyvet, sem a könyvtár tartalmát nem tudom visszafejteni. Tehát ez mind a cégeknek, mind az én részemre egy bizalmat jelent. Ez egy teljes biztonságot jelent akkor Igen. ezek szerint. Tegnap volt alkalmat beszélgetni személyesen egy kis csoport keretében Alex Kocserevvel, az IT igazgatóval. Tettetek fel neki, gondolom, több kérdést is. Igen. Megnyugtató válaszokat kaptál a kérdéseidre? Igen, abszolút. Azt mondom, hogy láttam rajta azt a nagy feladatot, ami elé került, illetve azt a nagyobb feladatot, amit azt érzem, hogy nem vártak, hogy ennyire nagyot fog robbanni ez az ötlet, és láttam rajta azt a lelkesedést is, meg láttam rajta azt a, hát hogy hú, ezzel van munkánk bőven, és abszolút bizalomgerjesztő volt a... Pár olyan kérdést szeretnénk most gyorsan föltenni, amit mindenki föltesz nekünk, amikor megmutatjuk neki az üzletet. Így van, többek között az, hogy milyen sávszélességgel működik igazából ez a Kairos program, kell-e valami minimum-e? Igen, valóban ez egy sokszor előforduló kérdés. Ugye azt kell látni, hogy ahogy az elején is mondtam, hogy nagyon sok része szét van porlasztva az adat, még azok az adatok is, amit mi megkapunk. Tehát ebből kifolyólag a program, ami ugye a gépünkön fut, telepítettük, regisztráltuk, működik, a központi gépekkel vagy géppel nagyon pici csomagokat küldözget ide-oda. Ugye, ahogy tudjátok, percenként van egy ellenőrzés. És ebben a perces ellenőrzésbe teszi bele azt az adatcsomagot, amire éppen szükség van. Azaz megkérdezi, van dolgom, oké, dolgozik. De ezek nagyon pici csomagok, tehát ha jól tudom, egy lejárt internet előfizetéses kártyával is ki lett próbálva, azaz az a 128 kilobit per szekundumos sávszélességgel is a következő nap jóvá lett írva. Tehát ez azt jelenti, hogy valóban nagyon pici csomagok, nagyon pici adatok működnek. Nem az van, hogy megveszünk mondjuk egy Silver csomagot, és a 70 gigát azonnal lerántja a rendszer, nem, hanem pici adatokat úgy kell elképzelni, hogy ez a 15-70 akárhány gigák föl vannak osztva nagyon pici szeletekre, és ezek a kis szeletek, mint ilyen kis fakkok lennének, azokba pakolgat bele adatot, vagy küld feladatot.
Ha jól tudom, akkor te ezt tesztelted is, tehát informatikai is megvizsgáltad, hogy hová kommunikál ez a szoftver. Igen, ez szakmai ártalom. Nyilvánvalóan, amikor én is felraktam a gépemre, akkor természetesen elkezdtem egy picit mélyebben megnézni. Egyrészt azért is, mert a Gyula többször is kérte, hogy erről adjak véleményt. Másrészt nyilvánvalóan, ha ezzel foglalkozom, akkor utána is néztem. Valóban a program nagyon, nagyon megbízható, nagyon stabil, nem csinál semmit a gépünkkel, tehát tényleg csak azzal az egy fájllal kommunikál, semmilyen más környezeti paraméterhez nem nyúl, és csak azzal az egy fájllal meg az internettel kommunikál. Tehát mint egy ilyen átjáró, egy híd szerepet lát el. Nagyszerű, ez nekem is jó volt, kicsit megvilágosodtam én is most ennek a Örülök. kérdésnek a kapcsán. Illetve szeretném most még azt megkérdezni tőled, nagyon sokszor kapjuk ezt a kérdést, hogy mi van, ha elromlik a gép, vagy valamilyen vírus kerül rá, akkor ez befolyásol-e valamit? Igen, tulajdonképpen az elromlik a gép, letöröltem a fájlt, tönkrement a Winchester, vírusos lett, ez tulajdonképpen mind ugyanarról szól, azaz éppen én nem tudok szolgáltatni. Azaz ugye a gépem nem elérhető. Azt is kell tudni, hogy ezek a kis adatcsomagok vagy adatszeletek kb. 100 példányban vannak szétszórva mindenkinél. Na most az a 100 az nem jelenti azt, hogy 100-szor van meg, mert ha egy 24 órát nézzünk, az is csak egy olyan 40-szeres a telítettség. Viszont a 40 is azért fontos, hogy valóban ez ki legyen küszöbölve. Tehát azok az ügyfelek, akik belerakják az adatot, valóban mindig hozzá tudjon férni az adatához, és soha ne vesszen el. Tehát ezért csinálták ezt meg így, és ez teljesen korrekt. Amennyiben vírusos lesz a gép, vagy elromlik, mi a probléma? Nálam van a probléma, mert nem működik a program, azaz én nem keresek vele pénzt. Tehát a Kairosnak ez is egy nagyon nagy ötlete, hogy megfordította az érdeket, azaz, hogy hát én kapcsoljam be a gépemet, és én oldjam meg azt, hogy működjön, mert akkor én keresek pénzt. Ha nem, hát nem. A Kairos ugye 320 GB tárhelyért egy hónapban körülbelül 160 000 forintot fizet ki nekünk. Engem többször ér az a vár, hogy ez túl sok ez a pénz. Mit szólsz ehhez? Nem sok, ez tök jó, nem? Igen, szóval... Nyilván arra gondolok, hogy biztosan meg lehetne olcsóbban is oldani, a Kairos meg tudná ezt. Nem, jó ez így. Azt gondolom, hogy pont az a lényeg a dolognak, hogy mind a technológia, mind a piaci újítás annyira egyedülálló, hogy valóban a Kairos tud a piacon azzal lobbizni, hogy egy ilyen egyedülálló technikát nagyon drágán el tud adni azoknak a cégeknek, akiknek valóban szükség van hosszú távon adatot tárolni. Ugye azt is kell látni, hogy azok az ügyfelek, akikről itt szó kerülhet vagy kerül, hosszú távon gondolkodnak. Tehát nem arról van szó, hogy most ő lement egy dokumentumot, és majd holnap vissza akarja tölteni, hanem 5-10 években gondolkodnak. Adatokat el kell tárolni, visszakereshetővé kell tenni, azaz valóban egy olyan megoldás kell erre, ami biztonságban, hosszú távon lehetővé teszi nekik azt, hogy vissza tudják hozni az adatot. Nem tudom, mennyire tudtok róla, egy olyan pár évvel ezelőtt volt, hogy az internet leállt. Igen, kb. Olyan 2-3 évvel ezelőtt volt. Egyetlen egy dolog történt, a Google-nak a szerverei nem voltak elérhetők. És a Google, a google.com-ot nem tudtam elérni, ez még kevésbé baj, igen, de a legtöbb oldalba be van ágyazva a Google-nak a számlálói, a analitikái, stb. Ezáltal azok az oldalak sem voltak rögtön elérhetők. Ha akkor lett volna a Kairos működött volna. Ugyanis a Kairosnak semmi köze a Google-hoz, semmi köze a Google analitikához, tehát a Kairos rendszere működött volna. Igen, még lenne egy olyan kérdésem, hogy mi a garancia arra, sokszor kapom ezt a kérdést, hogy mi a garancia arra, hogy biztos, hogy nem nyúlnak a gépembe? Következőt kell látni. Én azt gondolom, hogy a garancia kétoldalú. Egyrészt szerintem a Kairos, bocsánat a kifejezését, hülye lenne, ha ezt csinálná, mert magára zúdítaná ezt a 45 vagy 55 000 embernek a haragját, ami reméljük, hogy naponta vagy hetente nőni fog. Másrészt egy olyan üzleti potenciált, piacon egyedülálló lehetőséget hozott létre, hogy tényleg butaság lenne, ha ilyen csinálnának, mert annyira jó lehetőséget nyújt nekik, illetve nekünk is, mint embereknek, hogy tényleg azt mondom, hogy a programot, ahogy kérdezted is, ugye tényleg figyeltem, és tényleg nem csinál semmit a gépünkkel. Tehát tényleg nagyon biztonságos. Azt mondom, hogy tényleg biztonságosan kommunikál. Azt meg tudod mondani, mert ezt is fölteszik, hogy nem tárolnak-e rajta valami olyan adatot, amiből nekem bajom lehet? Tehát valamilyen tiltott fájlokat, vagy ilyesmiket. Mit tárolnak a gépünkön? A tegnapi beszélgetésünkkel Alex-szal feltettük mi is a kérdést, hogy milyen adatok vannak benne, és tulajdonképpen a válasza azt mondom, hogy
ugyanúgy nekünk adott válasz, hogy ők nem tudják, hogy mi van benne, ők is az ügyfeleknek egy csatornát adnak, amiben belepumpálhatnak adatot, tehát a felelősség az ügyfélnél van. Mi egy tárolót adunk erre, amelyben garantáljuk, hogy mi nem tudunk hozzáférni, ugye sőt a Kairos sem, tehát az, hogy mi kerül bele, az az ügyfélnek a felelősség, és a felelősség ilyen szempontból nem nálunk van. Ráadásul ebből az adatból mi egy olyan pici szeletet kapunk, hogy innentől kezdve meg az adatnak a felelőssége sincs nálunk, miután használhatatlan az önmagában. Jó, hirtelen most még az lenne a kérdésem, hogy tulajdonképpen mi az a szolgáltatás, amit a legnagyobb cégeknek leginkább nyújt a Kairos, hogyha erről mondanál egy pár szót? Mi ez a szolgáltatás? Így van, amit a legnagyobb cégeknek, például a Nissannak mi az, amit leginkább igénybe vesznek? Azt látható, hogy tulajdonképpen az adattárolás, adatszolgáltatás, azaz, hogy akár a Nissan és akár a többi cég bele tudjon biztonságosan tenni adatot, és abból bármikor elérhetően ő ki tudja venni. Azok a termékek, amikről ugye itt szó volt, a telefon, stb. Azt gondolom, hogy nagyobb cégek is szerintem rá fognak jönni, nem most, ha majd elérjük, vagy eléri a Kairos azt a tömeget, hogy valóban tömeggé válik, akkor a felső vezetőknek, tehát a cégek felső vezetőinek be fog kattanni, hogy egy olyan lehetőséget kapnak, hogy valóban egymással a cégek, valóban egymással a ügyfelekkel olyan biztonságosan tudnak kommunikálni, hogy az nem látszik kifele. Tulajdonképpen tényleg egy példát tudok erre mondani. Egy ismerősömnek volt egy nagyon kis buta rendőrségi ügye, behívták a rendőrségre, és semmi köze a dologhoz nem volt, leültették egy asztalhoz, és ott volt a Google chatjeinek a kinyomtatott verziója. Azaz praktikusan ő is így döbbenten nézne, hogy úristen, ez hogy kerül oda. Na most, ha ő a Kairos mailbe tárolta volna, akkor nem lett volna ott. Tehát valóban azt mondom, hogy a illetéktelen szemek előtt el tudjuk rejteni azokat a privát adatokat, vagy ugye a Kairos Phone-nal a privát kommunikációnkat, amit nem szeretnénk, hogy más konkurencia, vagy akár más belehallgasson. Köszönöm szépen, ez mindenképpen nagyon meggyőző. Párhuzamot lehet vonni ugye a peer-to-peer technológia, amit a torrentezésben használnak, és között. Te hogy látod ezt, hogy mennyire gyors ez a technológia? Mert ezt is felteszik nekünk ezt a kérdést, hogy egy nagy cég vajon elég gyorsan hozzá tud-e férni az adataihoz adott esetben? Ezt úgy szokták hívni, hogy a Winchestereknél, aki látott már szerverszobát, és látott már egy szervet, amiben nagyon sok Winchester van, lehet, hogy otthon is dolgoztok ilyennel. Ez egy olyan technológia, hogy a sok Winchesternek a sebességét összeadódik, és akkor az adat hozzáférés annak a sok Winchesternek a összeadódott sebességével férek hozzá. Itt ugyanez a logika. Azaz, hogy ha van egy adatom mondjuk 50-100 helyen szétszórva, igazából a szívóerő, ahogy a torrentnél is ugye mondtad, a szívóerő a sok piciből nagyon nagyjá válik. Tehát szegény Kairosnak kell biztosítani, gondolom, jó nagy sávszélességet az ügyfelek felé, hiszen ő rajta keresztül, mint szűk keresztmetszet fog átfolyni az összes adat. Én azt gondolom, hogy konkrétan korlátlan lehet ez az adat, tehát a sávszélesség, miután nagyon sok pici apró szellemből jön össze. Igen, az is furcsa az embereknek, hogy az én gépem, ami mondjuk ott van beállítva a szoba sarkában, az biztonságosabb internetet vagy internettárolást tud megadni, mint mondjuk egy nagyon komoly szerverpark. Ez hogy van akkor, hogy lesz ebből egy biztonságos tárhely? Úgy lesz biztonságos, hogy nagyon pici adat van nálunk. Tehát, hogy a szerverparkban az a baj, mondjuk jó, hogy ott van egy szerver, ott van egy pár szerver, amin az adatok vannak. Ott mind a tárolási kapacitás, mind a sebesség, annak a pár szervernek a kapacitásáról beszélünk. A Szokodi Sanyi az elején nagyon jól mondta, hogy a sok gépünknek a kapacitása praktikusan összeadódik. Tehát ez azt jelenti, hogy a sok pici, nálam lehet, hogy egy nagyon gyenge gépnek a kapacitása, ami azért valami, azért nem semmi, hanem valami, és az nagyon sokszor 10-20-50 ezerszer megszorozva egy bődületes számítási teljesítmény alakul át, mind internet, mind tárolásban, és ez a technológia lényege. Igen, nálunk te egy olyan személy vagy, mintha egy másik üzletben orvosként állna itt valaki, mert ugye nálunk azok a hiteles emberek informatikusként, akik az informatikai technológiáért, tehát ugye a legtöbb ember, én is például nem ebben vagyok a legjobb, és nem is emiatt kezdtem el, hanem azért, mert van benne egy üzleti lehetőség, egy tárhely bérbeadás. Te szerinted informatikailag miért nem jutott ez még másoknak eszébe korábban? Vagy volt-e már ilyen próbálkozás korábban?
Szerintem visszanézve a történelemben biztos, hogy voltak kezdetlegesek. Tehát, ha jól emlékszem, egy olyan 20 évvel ezelőtt az IBM-nek a munkatársai kezdték ezt el, hogy este hazamentek, és este bekapcsolták a gépüket, akkor otthon pici tehát az akkori számítógépeknek pici számítási teljesítményét használták, és reggel visszamentek és kikapcsolták. Tehát volt ennek egy előzménye szerintem, vagyis hát legalábbis erről tudok, de ez nem a felhőszolgáltatás, hanem azt mondom, hogy azok a dolgozóknak az összesítése. Tulajdonképpen az internet is ugye így kezdődött, hogy egyetemek ugye megosztják egymás között az adatot. Tehát ugye ez kinőtte magát arra a szintre, ami már egy piac, illetve egy szolgáltatás adható belőle. Igen, Betty? Igazából most már csak egy ilyen magájellegű kérdés abból a szempontból, hogy nem IT-s kérdés kifejezetten, hanem ugye pár hete vagy a rendszerben, Igen. és magával a Kairos rendszerrel kapcsolatosan kérdezném a véleményedet, hogy mit gondolsz róla. Szuper. De kicsit szűkszavúbb voltál. Nem, de tényleg azt kell, hogy mondjam, hogy az ötlet zseniális. De tényleg, hogy ennyire tulajdonképpen nagyon egyszerű az ötlet. Tehát informatikailag, köszönöm a felvezetésedet, igen, mondjuk egy olimpiai rendszer az valóban összetettebb. De itt az ötlet maga nagyon, nagyon jó, nagyon egyszerű, de tudjuk, az egyszerű dolgokból lesznek a nagyszerű dolgok. Tehát szerintem ennyi. Jó, nagyon szépen Jó, köszönöm. köszönjük magam szépen, részéről szerintem is. nagyon sok mindent megkérdeztünk. Köszönjük szépen, hogy elfogadtad a meghívásunkat, és feljöttél ide a színpadra. Köszönjük. Mikrofont is elkérem. Hát én azt gondolom, hogy rengeteg információt megtudtunk. Nekem is nagyon sokat segített, ugye én még csak egy hónapja vagyok Kairos tag, és azt gondolom, hogy nagyon sok mindenben kaptam most új információt, illetve megerősítést a legfontosabb dolgokban, úgyhogy köszönöm szépen. Nekem az különösen nagyon tetszik, hogy eddig még a Kairos kapcsán, én ugye 5 hónapja foglalkozom az üzlettel, nem volt olyan kérdés, amit nem lehetett volna feltenni bármilyen témában. Ugye ezért is tetszik ez a nyitottság, és András is ugye ezért kapott lehetőséget, például egy órát beszélgettek tegnap az IT igazgató úrral, mert minden kérdésre van válasz. És hogyha bennetek újabb kérdések merülnek fel, én arra biztatlak benneteket, hogy tegyétek fel ezeket nyugodtan, meg fogjátok kapni a választ. Legyen az IT kérdés, pénzügyi kérdés, nagyon nyitott a cég ezekre. Így van, ez mindenképpen azt gondolom, hogy nagyon bizalomgerjesztő, illetve sok mindenkinek fontos lehet.